Stop and Go funkcióval ellátott adaptív sebességtartó rendszer a szélvédőn található kamera és az első lökhárítóhoz rögzített radar adatai alapján lehetővé teszi, hogy a kiválasztott sebességgel haladjon és biztonságos követési távolságot tartson a követett gépkocsitól. Ha túl közel kerül a követett gépjárműhöz, a gépkocsi azonnal lelassul, szükség esetén teljesen megáll, anélkül, hogy fékeznie kellene. Ha a követési távolság újra megfelelő, automatikusan visszaáll a korábban beállított utazási sebesség. A rendszer a jelzőtábla felismerési funkció segítségével állítja be a haladási sebességet az adott úton érvényes sebességkorlátozáshoz. A Stop and Go funkcióval ellátott adaptív sebességtartó automatika földrajzi helymeghatározás és online térkép adatok segítségével előrejelzi az olyan helyzeteket, mint például a sebességkorlátozás értékének változása, a közelgő kanyar vagy körforgalom. A rendszer ezután automatikusan módosítja a haladási sebességet. A funkció aktiválásához nyomja meg ezt a kapcsolót annyiszor, ahányszor csak szükséges az adaptív sebességtartó automatika funkcióval történő kiválasztásához. Ez a figyelmeztető lámpa szaggatottan világít, jelezve, hogy a rendszer a beállított sebesség memorizálására vár, és a műszerfalon megjelenik, az adaptív sebességtartó automatika készen áll, set az aktiváláshoz üzenet. A Stop and Go funkcióval ellátott adaptív sebességtartó automatika 0 és 160 km per óra között működik. A tárolható legkisebb utazási sebesség minden esetben 30 km per óra. Amint elérte a kívánt sebességet, nyomja meg ezt a kapcsolót, fel vagy lefelé. A funkció ekkor bekapcsol, a rendszer pedig rögzíti az aktuális sebességet. A sebesség zöld színnel jelenik meg a kijelzőegységen, és ez a visszajelző lámpa is világítani kezd. A sebességet bármikor módosíthatja, növelheti, ha megnyomja a kapcsolót felfelé, lefelé megnyomva pedig csökkentheti azt. Hosszan felfelé vagy lefelé megnyomva egyszerre 10 km per óra értékkel módosíthatja a sebességet. A gomb megnyomásával az adaptív sebességtartó automatika Stop and Go funkcióval kiegészítheti a közlekedési jelzőtábla észlelés funkciót. A rendszer ekkor a kamera segítségével felismeri a sebességkorlátozó jelzőtáblákat, és megjeleníti azokat a kijelzőegységen. A jelzőtábla áthaladásakor a sebességtartó automatika sebessége az észlelt sebesség értékét veszi fel. A sebességtartó automatika a sebességkorlátozó táblák korai felismerésével is aktiválható. A rendszer ezután az online térkép adatokat és a kamera adatait felhasználva több száz méterrel a tábla megjelenése előtt előrejelezni fogja a sebességkorlátozás értékének változásait. A haladási sebesség ekkor fokozatosan módosul, hogy megfeleljen a megengedett sebességértékeknek anélkül, hogy bármit is tennie kellene. A funkció aktiválásához az OpenAirLink központi képernyőjéről lépjen a járművilágba, majd válassza a vezetési segédletek és végül a kényelem menüpontot. Válassza ki az adaptív sebességtartó automatika lehetőséget és válassza a be vagy ki lehetőséget. Egy A betű jelenik meg a kijelzőegységen, jelezve a funkció bekapcsolt állapotát. Láthatja az útszakasz sebességkorlátozó tábláját, amelyen éppen halad, és a közelgő sebességkorlátozást is. Vegye figyelembe, hogyha a járműve sebessége és a sebességkorlátozás közötti különbség jelentős, előfordulhat, hogy a gomb megnyomásával manuálisan kell jóváhagynia a sebességadaptációt. A jelzett sebesség körül egy fehér négyzet jelenik meg, hogy erről tájékoztassa önt. Az ön előtt lévő útvonalának előzetes felismerését is bekapcsolhatja. Még mindig a kényelem lapon válassza a közúti adaptív sebességtartó automatika lehetőséget. A rendszer a földrajzi helymeghatározási és az online térkép adatok segítségével előrejelzi a közelgő kanyart vagy körforgalmat, és ehhez igazítja automatikusan a haladási sebességet. A kijelzőegységen megjelenik a körforgalom vagy a kanyar szimbóluma, jelezve, hogy a rendszer tud róla. A rendszer automatikusan a közlekedési táblákhoz vagy az útviszonyokhoz igazítja a haladási sebességet.
de a sofőr a beavatkozást ki is kapcsolhatja. A kapcsolót felfelé nyomva visszatérhet az előző utazó sebességhez. Vegye figyelembe, hogy ha bekapcsolja a Stop & Go funkcióval ellátott adaptív sebességtartó automatikát, a rendszer beállít egy alapértelmezett követési távolságot. Ez 2 másodperces követési időnek felel meg, amely zölden megjelenik a kijelző egységen. Ha a rendszer másik gépkocsit észlel a saját sávban, a kijelző egységen megjelenik egy gépkocsi sziluettje a követési sávok felett. A gépkocsi ezután a követett gépkocsihoz igazítja a saját sebességét, szükség esetén fékezve, hogy fenntartsa a kijelző egységen megjelenített követési távolságot. A sziluett mérete az ön és az ön előtt haladó gépkocsi közötti távolságtól függően változik. Minél közelebb van a gépkocsihoz, annál nagyobb a sziluett. Az ön és az ön előtt haladó gépkocsi közötti követési távolság beállításához nyomja meg egymás után többször ezt a kapcsolót. A kijelző egységen vízszintes követési sávok jelennek meg, amelyek a beállított távolságot jelzik. Minél távolabb van a sáv az öngépkocsijától, annál nagyobb lesz a követési idő. Ez nagyobb követési távolságnál körülbelül 2,4 másodperc, a legkisebb beállítható követési távolságnál pedig 1,2 másodperc. Ha a rendszer rögzítette az utazási sebességet, valamint a követőrendszer is bekapcsolt, leveheti a lábát a gázpedálról és a fékpedálról. Javasoljuk azonban, hogy tartsa a lábát a pedálok közelében, hogy szükség esetén be tudjon avatkozni. Ha beér egy gépkocsit, amely ugyanabban a sávban önnél lassabban halad, a rendszer a választott követési távolság tartása érdekében módosítja a gépkocsi sebességét. Ha az ön előtt haladó gépkocsi lassít, maximum 30 másodpercen megáll, majd ismét elindul, az ön gépkocsija képes anélkül lekövetni a mozgását, hogy önnek használnia kellene a pedálokat. Ha a rendszer akadályt észlel a környezetében, az automatikus újraindulást a következő leállásig megakadályozza. Ha a jármű 30 másodperc elteltével újraindul, egyszerűen nyomja meg a gázpedált, vagy ezt a gombot a jármű újraindításához. Ha a műszerfalon megjelenik a nyomja meg a RESZ gombot, vagy lépjen a gázra a sebességtartó újraindításához üzenet, nyugtázza! 3 perc állás után az adaptív sebességtartó automatika kikapcsol és működésbe lép az automatikus rögzítőfék. Ekkor újra kell indítania a funkciót. Ne feledje azonban, hogy ez a funkció csak korlátozott fékerőt biztosít, vészfékezésre nem alkalmas. Ha a rendszer az észlelt gépkocsit narancssárga színben jeleníti meg és hangjelzést is ad, az azt jelenti, hogy fokozottan kell figyelnie, beavatkozásra készen. Ha ez a jelzés jelenik meg hangjelzéssel kísérve, azonnal reagálnia kell a kockázat elkerülése érdekében, mert a Stop & Go funkcióval ellátott adaptív sebességtartó automatika nem képes ehhez elég erőteljesen fékezni. Az utazási sebességet bármikor túlléphetik, például előzéshez. Ehhez egyszerűen nyomja le a gázpedált. Előzés közben az utazási sebesség sárgán villog a kijelző egységen. Ha az ön és az ön előtt haladó gépkocsi közötti távolság kisebb a kiválasztott követési távolságnál, a követőrendszer kikapcsol, és a követési sávok villogni kezdenek a kijelző egységen. Vegye figyelembe, hogy ha a sebessége meghaladja 70 km/h, a jelző aktiválása átmenetileg csökkenti a rögzített követési távolságot, és növeli a jármű gyorsulását, hogy megkönnyítse az előzést. Az előzés befejezése után engedje fel finoman a gázpedált, hogy a követőrendszer automatikusan visszakapcsolhasson. A fékpedál lenyomásával vagy ezzel a kapcsolóval készenléti állapotba állíthatja a rendszert. A rendszer automatikusan készenléti üzemmódra vált a sebességváltókart P, R vagy N állásba kapcsolva, ha a vezető kikapcsolja a biztonsági övét, kinyitja valamelyik ajtót, vagy ha a gépkocsi meredek lejtőn halad. A rendszer ezt követően tárolja az utazási sebességet és a követési távolságot. A visszajelző lámpa szürkén jelenik meg a kijelző egységen, és a következő üzenet látható: Adaptive Cruise Control Disconnected. Az ismételt aktiváláshoz csak nyomja meg ezt a kapcsolót. Ezzel helyreállítja az utoljára mentett beállításokat is.
Ezt a kapcsolót lefele megnyomva a sebességtartó automatika bekapcsol, de nem a tárolt sebességet fogja használni, hanem az aktuális haladási sebességet. Végül a Stop & Go funkcióval ellátott adaptív sebességtartó automatika kikapcsolásához nyomja meg ugyanazt a kapcsolót. A rendszer optimális működése érdekében ügyeljen rá, hogy a kamerát és a radart ne takarja el szennyeződés, például sár vagy hó. Vegye figyelembe, hogy az adaptív sebességtartó automatika autópályákon és főutakon való közlekedésre szolgál. Előfordulhat, hogy a funkció átmenetileg nem működik, ha az útláthatósága gyenge vagy hajtű kanyarok vannak. A kamera és a radar csak az önnel azonos irányban haladó járműveket észleli, és csak akkor, ha azok az észlelési mezőben vannak. Emellett, ha pótkocsit vontat, ki kell kapcsolnia az adaptív sebességtartó automatikát. Végezetül ne feledje, hogy ez a funkció egy kiegészítő vezetés támogató megoldás, amely soha nem helyettesítheti a vezető éberségét. Általánosságban elmondható, hogy a sebességet mindig a forgalmi viszonyokhoz kell igazítani függetlenül a rendszer jelzéseitől.